tulajdonképpen egy nagyon, nagyon szép családban születtem, hiszen ilyen eposzi találkozás volt az édesanyám meg az édesapám találkozása. Török Bálinton volt ő katona, édesanyám meg a kórházban volt ápolónő. És ezzel a találkozás meghatározta az ő sorsukat, úgyhogy a eljegyzést is megszakította, és aztán már ők tulajdonképpen életük azon részében még együtt voltak, házasságban is éltek. Tehát akkor ők onnan Török Bálintról Debrecenbe jöttek, édesanyám ápolónőként helyezkedett el az 50-es években, 40-es évek végén, 50-es évek elején tüdőklinikán, hiszen tüdő és elme ápolónő volt. És az elején Sissel tanárunnál tüdőklinikán volt, édesapám pedig itt volt katona, rendőr. Ez egy kicsit olyan tisztázatlan nekünk már ugye visszamenőleg is, hogy mikor volt éppen rendőr, mikor volt éppen katona, de az biztos, hogy 56-ban ő katonaként hunyt el, de előtte volt a rendőrségen, és előtte volt a laktanyán, tehát a honvédségnél is. Egyébként, amikor ott hagyta a rendőrséget, mert ott egy ilyen összetűzése volt, személyes összetűzése volt valakivel, a fejlebb valójával, aki édesapám szerint nem volt egy lángelme, de édesapám pedig egy érettségizett ember volt, és egy kicsit összetűztek, aztán onnan eljött, és másnap a ládagyárban nem tudott elhelyezkedni. Majd visszament a laktanyába, a Hámán Katú úton van a laktanya, és ott a lőszertárnak volt a vezetője, vagy parancsnoka. És akkor abban egyezkedtek meg, hogy anyám elé megy, és ő el is ment, ment, ott az ároknál várta, most előttem van az tér, ahol tulajdonképpen ez történhetett, de kiüzent, hogy nem tud hazajönni. És akkor már csak az jutott el este 11-kor, hogy elhunyt. Hogy aztán ugye Ondornál kiesett a vonatból, de hogy aztán ez kilökték, kiesett, kiugrott, ez mai napig nincs tisztázva. A jegyzőkönyv szerint öngyilkosságot jelöltek, és viszont amikor édesanyám a patológián megnézte, vagy nem is tudom hova kellett bemennie, azonosítania, az arcán semmiféle sérülés nem volt. Tehát ezek a puszta tények, amiket a nővérem, édesanyám, meg Viki, feleségem, aki úgy kutatott egy kicsit ennek utána, ők ezeket úgy nagyjából tudták. Sőt, utána évekkel később, tehát már mi a házasságunkban, a családunkban már egy kicsit kutakodtunk, elmentünk a rendőrségre, abban az előtt években szüntették meg semmisítették meg az iratokat. Úgyhogy a Honvédelmi Minisztériumba is fölmentünk, vagy írtunk egy levelet, és az ottani levéltárban csak az áll, hogy 56. augusztus 31-én elhalálozott. És akkor itt maradtunk mi hárman, a nővérem és a bátyám, és akkor egy olyan fura helyzet állt elő, ugye volt egy család, ugye, és akkor a nővéremet a nagyszülők magukhoz vették, mi meg édesanyámnál voltunk. És akkor nyaranta cserélődtek ki a gyerekek, majd az a család egyesítés az a 8-ban, amikor Elvira elvégezte az általános iskolát, a nővérem, akkor jött haza, akkor került végleg a családhoz. Egyébként engem szerettek volna, mint legkisebb gyermeket ugye Tiszavasváriba ott felnevelni, de azt édesanyám nem engedte, úgyhogy ilyen régi emlékek vannak, hogy a nagyon kemény tél volt, és szánkóval, biciklivel húzott bennünket. Most, hogy készültünk erre a születésnapra, az egyik rokon talált egy újságcikket. Elképesztő, hogy ez hogy került föl, valamilyen, vannak most ilyen oldalak, hogy utána tudnak nézni. És abban az állt, hogy, és ez rólam szólhatott, hogy a Szabadság telepi bölcsődei szülők azzal fordultak a 3. kerületi tanácshoz, hogy a nagy hidegre való tekintettel a gyerekek maradjanak bent éjszakára. Tudósított bennünket Tamus Antal. Ez édesapám volt, és valószínűleg rólam van szó, mert 56-ban még 3 éves sem voltam. Úgyhogy ez most jött a földszínre, az egyik rokon küldte el. És egy ilyen néplap hasábján fedezte fel ezt a kis írást, és akkor elküldték nekem. Hát nagyon megdöbbentő volt, meg érdekes, és inkább az a
az a különlegesség volt ebben, hogy egyetlen egy dolog, amit ugye az érdekemben csinált, vagy tudok. Biztos, hogy sok mindent csinált, de ez egy dokumentum, hogy ez velem kapcsolatban történt, vagy a szabadságtelepi gyerekekkel kapcsolatban. És akkor, hát ugye teltek az évek, iskolák, általános iskola, középiskola, sport, tanulás, játék, sok minden belefért a érettségi környékén, viszont már én ugye fölfedeztük a lakásban azt az oklevelet, ami mai napig keresem, még van egy olyan szekrény, amiben még megnézhetném, hogy talán megvan ez az oklevél, amit a 60. Klebersberg Kuno gimnáziumban kiváló rajzkészségért kapott. Na most ez volt egy ilyen etalon. Számomra ez egy olyan döntő fontosságú volt, meg ugye gyerekként hordtuk a táskát, a katonatáskát, amit itt őrzök, parolinokat vágtunk, ragasztottunk föl, vagy vartunk föl az ingre, háborús katonázat játszottunk, tehát így az emlékét azt éltük igazán tovább, de sok mindent nem tudtunk, hát csak ezt már így elfogadtuk, hogy ott vagyunk egy 4 tagú család, az iskola közel volt, mi oda jártunk a testvérem, bátyámmal ebbe az iskolába, jó tanulóként is ismertek bennünket. Ápolóként átkerült a ideg elmeápoló intézetbe, ez a Bartók Bélának a bentéri helyén, ami ma béradó, meg lakótelep van már a helyén, és én itt nyaranta, itt voltunk mi gyerekek, a elmeosztály udvarán játszadoztunk, úgyhogy, és felügyeltek ránk az ottani ápolónők időnként. És akkor még volt egy dolog, hogy és akkor az a döntés, hogy mi legyen, aztán akkor első körben mondom, akkor legyen ez a rajzos pálya, ugyan rajzszakkörre jártam, tehát ez már úgy nyomomban volt, hogy ez valahogy érdemes lesz foglalkozni vele, érdemes őt követni, legyek az, aki ő nem lett. Tehát ezt a tehetséget elkezdtük kibontogatni, és akkor úgy végül is azt mondom, úgy visszagondolom most a közel 50-60 évre, hogy ezt úgy megtaláltam magam ebben a dologban. De a hiányát ezt mind a mai napig érezzük. Én legalábbis, de a nővérem is, meg a bátyám is. Nem beszélünk róla, inkább a szűkebb családban, és inkább feleségemmel szoktunk erről beszélni. Hogy lett volna, ha másképpen történik a dolog, vagy ő él, és akkor úgy, hát ez már költői dolog, ezt már mi megválaszoltuk a magunk eddig életével. A búcsúlevél az ugye egy nagy mappába volt, piros színű dosszié volt, amit édesanyám őrzött. Ebben volt egy sárga lap, amin egy kicsit ilyen, később aztán ugye a legfőbb a katonai ügyész, azt mondta, már szép írása volt ugye a mappában, voltak levelezések, amit ugye a rendőrségen feljegyzéseket írt a kapcsolatáról, a ottani emberekkel való viszonyáról. De azt én nem tudom már értelmezni, csak azt, hogy ezek nagyon szép betűk voltak, nagyon szépen írt folyamatosan. És ez a búcsúlevél, ez egy zaklatott írás volt, ezt mondta később ugye az ügyész, de azt mondta, hogy zaklatott állapotban az írás megváltozik. És akkor úgy feltűnt nekem, hogy ezt anyám is föltett, hogy ezt ő írt egyáltalán. Viszont nagyon őszinte volt a gondolatsor. Hát ugye mucikám, drága mucikám, meg hogy csak őrizd meg engem magadnak, meg a gyerekek, tehát ezek nagyon ilyen belső ügyek voltak. És aztán én ezt nem is tudom mikor, mert mindig foglalkoztat a téma, meg a levelet is őriztem ebben a mappában, meg az oklevéllel együtt. Tehát ezek megvoltak nekem, ezek a dokumentumok, de a műterem mindig vándorolt. És elképzelhető, egy-két mappa kirepült. Kidobtuk, elveszett, máshol hagytam. Sokfele voltunk, még volt Hajdú, Sámsonban is volt egy kis műtermem, az ottani műhely, ami a testvéremnek volt a műhelye, az öntőde üzem, vagy igen, ott egy sarokban voltak a dolgaim, hogy majd ott fogok dolgozni. Aztán nem mentünk tovább, máshol volt, úgyhogy gondolom, hogy akkor tüntetett el, de még ez felnőtt koromra már ez a levél megvolt, tehát én ezt utána ugyanabban a zaklatottságban megmetszettem egy ilyen A4-es lapon, egy kicsit a lap szélét is megmozgattam, hogy talán hogy egy avitos jellege legyen, vagy van, ahol egy ilyen rajzlapra van nyomtatva, és akkor azáltal egy picit
óvatosabb lett, úgyhogy ezek az emlékeket édesanyám őrizte, de én ezeket magamhoz vettem úgy szép lassan, és ahogy az idő telt, és ő is idősödött, és egyre kevésbé volt már olyan állapotban, hogy nagyon tudott volna sok mindent mondani, mert egy időskori demencia őt is elérte. Behoztuk a Kenézibe, egy ilyen röntgenre, akkor még olyan kicsit mondogatta nekem, hogy kisfiam, te mit csinálsz? Hát nem csinálok semmit. És akkor nevetett, nem csinálsz semmit. Hát most mondjam azt, hogy tanítok, dolgozok, már olyan mindegy volt, hogy mit mondok neki. És akkor nagyokat nevetett, hogy nem. És akkor meg is rajzoltam, míg várakoztunk, egy ilyen golyóstól rajz készült róla, de nem szerette. Mindig azt mondta, hogy mindig csúnyának rajzolom őt. És az a rajz, amit egyik kolléganőmnek, vagy tanárnőnek, Török Anikónak mutattam meg, és mondom, nézd meg, Anikó, hogy milyen békés a természete. És mint hogyha kifinomultak volna az izmok, az arc ízület, vagy a mimikája, és egy ilyen bársonyos kis tekintete volt. És ezt mindig őrzöm, rakosgatom ide-oda, valahol most is meg kell, hogy legyen, sőt a könyvben benne is van. Édesanyám ott dolgozott a elmeosztályon, Pap Zoltán volt akkoriban az elmeosztálynak a főnöke, később Berec tanár úr, és mi nyarakat ott töltöttük. Sőt, még sok embert ismertem meg ott tulajdonképpen, de nincs bennem ilyen nyom. Nem jártam mi a kortermekbe, legfeljebb ott sétáltak kint az előtérben, készültek ott fotók. Az, hogy az én dolgaimban egyfajta drámaiság van, meg furcsák a figurák, ez Bírólös is mondta, hogy ezek nagyon jó grafikák, de hát ez a kutyának se fog kelleni, mondta ő. Na most ez a groteszség tulajdonképpen mindig megmaradt az én munkáimban, szinte mai napig. De ez valószínűleg egyfajta adottságom. Tehát nem hiszem, hogy én onnan valamit is hoztam. Én bennem a játék maradt meg. Sőt, amikor elmegyek ott a megyei könyvtár mögé, akkor ott vezetek, autózok, akkor mindig azt látom, hogy milyen jó volt ott játszani a testvéremmel. Úgyhogy, meg hát voltak neki barátnői, de ezek úgy nem hatottak rám, de viszont későbbiekben, amikor ugye felnőtté váltam, nagyon fontos volt az embereknek a viselkedése, a karakterük, az egyéniségük, a jellemük, a magatartásuk, a cinizmusuk. Tehát ezek mélyen belém ivódtak. Nem tudom, mennyire ismerek embereket, vagy milyen emberismerő vagyok, ezt igazából nem tudom, de hogy ilyen ember szeretet van bennem, meg törődési vágy, az biztos, hogy megvan. És hogy ebben ezek a karakterek miért olyan furcsák néha, ezen én magam is megdöbbenek, nézve azt, hogy a 30 évvel ezelőtti figurák, vagy grafikai játék, vonalvezetésem, az minthogyha már akkor meg lett volna, vagy nem fejlődtem semmit, vagy már akkor olyan szinten messzettem, hogy tulajdonképpen ezt csak tovább kellett nekem fokozni. Még gazdagabban, még illusztratívan, de összenézem most, hogy készülünk a kiállításra, mindig az az érzésem, hogy olyan nagyon-nagyon visszaköszönnek a munkáim a jelenkori dolgaimban is. Legfeljebb már nem vagyok annyira figuratív, sokkal inkább a felületi játék érdekel, az izgalmas részletek, ugyanakkor ugye a színezést már korábban is elkezdtem. A kiállításoknak a jegyzőkönyvében, vagy a emlékkönyvben mindig ezek a dolgok erősödnek föl. És mindig a drámát érzékeli elsősorban, hogy milyen drámaiak a metszetek, hogy miért vagyok ilyen szomorú, miért vagyok ilyen bánatos, vagy nem tudom én mi. Igazából nem vagyok, mert jókedvű vagyok, meg beszélgetős típus, meg törődő típus, de hát ezek valószínűleg mélyről jönnek, az, hogy milyen épületek vannak ott a környezetben, az eltűnt állatok, amelyek valamikor ott a környezetünkben voltak, hiszen nagyapám kovácsmester volt, oda naponta jöttek szekerek. Ugye Télyezben dolgozott, de volt a saját kis világa, otthon patkolt, kovácsolt szekereknek a vasszerkezetét, a lőcsöt, a nem tudom én micsodát, kalapácsot, az üllőt nagyon jól ismertem,
a fújtató, tehát ezeken nőttem föl, ott köztük voltam. Csak akkor, amikor a lovak ott voltak, akkor a nagymama nem engedett be bennünket, nem engedett ki. Csak az ablakról lehetett kinézni, hogy éppen ugye a kalapáccsal megüti a lónak a hasfalát. Nagymamám egyébként egy szigorú ember volt, jóságos, sokat főzött, sokat sütött minden, de mindig azt mondta ott a környékbelieknek, hogy ez a település Tiszavasvári. Ez egy igazi református település, Bűd és Szemihályból került ez a fogalom, hogy Tiszavasvári, a Tisza közel van hozzá, és mindig azt mondta ott a szomszédoknak, hogy vigyázni kell, mert ezek városiak. Ki tudja, mit csinálnak, csúsziznak, ezeket nem is használhattuk, mert ugye megtiltotta. Sőt, amikor a mentőautót szétszedtem, mert ugye édesanyám, amikor csak jöhetett, eljött hozzánk, meglátogatott, és egy mentőautót szétszereltem, de nem tudtam összerakni. Ezért komoly büntetést kaptam, sőt a legnagyobb büntetés az volt, ezt el is meséltem, és Bölcskei püspök úr erre egy írásában hivatkozik, hogy már akkor is maszatolt, meg festett, mert csokoládéval a blézert összekentem. A fehér blézert, és ezért 3 napig a szobából nem jöttem ki. A dun alatt kellett lennem. Most visszagondolva felnőtt fejjel nem is volt az olyan rossz. Jó melegbe voltam. És azt még ugye hozzáteszem, hogy a mi atyánkot azért azt mondatta velem sűrűn. Tehát az egyházi nevelést azt úgy adagolta, ha nem is olyan nagyon drasztikusan, mert nem volt rá jellemző sem édesanyámra, sem a testvéreimre. Azt pedig már ma sajnáljuk, hogy én legalábbis már sajnálom, de már azt nem tudjuk visszahozni azt az időt, amikor volt egy vallási neveltetés valamennyire, és ezt ma már nem viseljük, nem műveljük, vagy nem éljük úgy nap, mint nap, mert kinőttünk belőle. Átment egy generáció, egy korszak, és ezt mi már nem tudtuk. Eljárok a Szent Annára a családdal, mert revezálist kaptak a gyerekek, meg vikiét, ők katolikusok, de ők nagyon szépen élik a hitüket, és ebből én nagyon hálás vagyok neki, hogy a lányom is, meg a fiam is, hogyha nem akar fölkelni mondjuk reggel 7 órakor, de fél 8-kor vasárnap templomba megy, akkor azon ott van. És ez már ennek a neveltetésnek, ennek a református iskolának is, meg a katolikus hitnek is köszönhető. Egyébként meg a művészet nagyon nem érthető, hogyha nem közelítünk a középkori egyházi dolgokhoz. Ezt a fajta reformátusságot, amit valamennyire hoztunk a gyökerektől, a nagyszülőktől, a édesanyámtól, mert ő azért a maga vallásosságát megőrizte, annak ellenére, hogy abban az időszakban nem ez volt a permanens, és az, hogyha előrébb akart jutni, mert ő egy középkáderből szakszervezeti vezetővé vált, ezt nagyon, nagyon komolyan és nagyon szigorúan vette, és nyilván megfelelt az elvárásoknak, az akkori kihívásoknak. Ezt számon kérni tőle, vagy rajtunk, ezt már nem lehet, viszont ez a fajta református beliség, meg az, hogy ott nevelkedtünk nyaranta Tiszavasváriban, a debreceni templomba bebeszöktünk, 2 templom is volt ott a Szabadságtelepen, a katolikus és a református. A református atyával, Rébánossal nagyon jó volt a kapcsolatunk a pappal, hiszen egy Adler juniorral járt minden nap, és akkor ugyan kivette a sluszkulcsot, de engedte, hogy mi beüljünk. És ott mi heteket, napokat töltöttünk el úgy folyamatában, míg ő ott volt a lelkész a Szabadságtelepen, és valószínűleg sokat beszélt is velünk, meg néztük ugye a szimbólumokat, a jelképeket, a templom belső terét, de a művészettörténet hatott rám igazán. Az jelentette a legtöbbet elsősorban a Dienes Klára féle művészettörténeti könyv, amely a tanárképző főiskolának volt a kiadvány, és akkor már én ezekhez a vallási témákhoz, bibliai témákhoz, hát időnként odaolvastam, hozzáolvastam, de aztán úgy magamtól. És 80-ban például a Levétel a keresztről, ami egy nagyon 80-as évek vége fele már, amikor bekerültem a debreceni tanúképző gyakorlatiskolájába, akkor már javában foglalkoztam ilyen egyházi témákkal, vallási témákkal, bibliai témákkal, mitológia témákkal. Mondjuk a Vámosvölgyi Golgotában a 3 fenyőfában láttam meg ezt a csoportosulást, hogy ott 3 fa van, az valószínű, hogy a középső lesz akkor Jézus, a másik 2 pedig ugye a 2 lator, akik ugye
akiket erre a szintre hozott föl a ítélet, hogy ugyanoda került, mint a két lator, és ezek foglalkoztattak, de ezek csak úgy kirajzolódtak igazából a munkákból, vagy a fákból. Aztán jött több is, és aztán 91-ben a Református Világtalálkozón alapítványi díjat kaptam erre. És még akkor nagyon fiatal voltam a grafika területén, de úgy is voltam vele, hogy az az iskola, amiben mi jártunk, tehát nem a tanárképző főiskola, hanem a Debreceni Megyesi Kör, ahol ott volt egy olyan csapat, Bíró Lajossal az élen, Félegyházi László, Török Anikó, Kapcsa János, később még Bogdáni Győr is kapcsolódott ehhez a körhöz, majd aztán, mikor egy nagy generációváltás volt, akkor Lukács Gábor, Subisz, Fátyó Zoltán és jó magam is bekerültünk ebbe a teambe. Na most ez a Megyesi Kör adta tulajdonképpen a legnagyobb esélyt és hangsúlyt ugye a dolgainknak. Az én dolgainknak meg ugye mindig azt mondták, hogy ha Bíró Lajos szobrászként lett volna Debrecenben, akkor itt mindenki szobrász lenne. De hát ő festő volt, és én a pályámat is igazából, mint rajztanári stúdiós, a festészet területén, a művészelepeken keresztül ezeket gyakoroltuk, ugye, hogy a festészet, de én már akkor éreztem, hogy nekem a grafika, a vonalvezetés, a vonalrajz, a tusrajz, az közel áll hozzám, és azt egy alkalommal utaztunk a buszon, és Ákos akkor még úgy engem nem ismerném, már én tudtam, hogy ki a László Ákos, és rólam beszélt a buszon, hogy van itt egy fiatal ember, és a Levétel a keresztről, meg a Golgotának a lapjait elemítette föl, hogy milyen érdekes, hogy ecsettel, meg tollal rajzolja föl, ecset véggel, és a tusnak a vastagsága, tehát a rajznak a vastagságát megőrizte, hol itt, hol ott. És ezek ilyen nagyon látványos dolgok jöttek ki belőle, mert a vonalak azok nem voltak mindenütt egyformák. Szélességben sem, meg mozgásában sem, meg tele voltak tüzdelve ugye a fölpontozott részekre, fölpontolt részekre, fölbontott részekre, fehér, fekete és köztes részekre. És ez adja tulajdonképpen az én grafikai munkáimnak a szépségét. Bekerültem a tanítóképzőnek a gyakorlójába, és ugye az első 4 évet nekem a gyakorlóban kellett tölteni, hogy az elemiskolásokkal foglalkozzak. A módszertant majd úgy fogom megkapni. Hát ma már nincs így, hogy valaki bejön a főiskolára, és akkor tapasztalata van, már tanítási tapasztalata, de ezt akkor úgy megkövetelték, és akkor 6 évet eltöltöttem a gyakorlóiskolában, és ez nagyon nagy hatással volt rám, mert a gyerekektől is, ugye hát a tanítás az egy bipoláris folyamat, tanulni és tanítani. És közben, ahogyan ők rajzolnak, meg ahogy sok mindent hozzá közelítettek, azok termékenyen hatottak az én művészetemre is. Én biztos vagyok benne, mint hogy azt mondom az arszpoetikában, hogy az ember ugye életében a kezdetben a szülőktől, nagyszülőktől, szülőktől, tanároktól, társaitól, barátaitól, művésztársaitól és az irodalomból, tehát a képzeti irodalomból vesz ötleteket és tanul napjainkig is. Tehát én ma is azt mondom, hogy felnőtt fejjel is tanulok a kortársaimtól. Zolitól például azt mindig el tudom lesni, hogy hogyan közelít témákhoz. Hogy akkor azt a részt olvassuk ki, vágjuk ki. Vagy Horváth Peti, ahogy a csomagolás technikát mutatta, hogy képeket hogyan kell becsomagolni, hogy mutasson az elegánsan, és sok minden másoktól. Hát a Bíró Lajostól az ecsetkezelés például, vagy hogy ellestünk társainktól, munkatársainktól, kollégáinktól festési modorokat, és azt ültettük a sajátjainkba át. És azt mondta egyszer Burai, és nagyon szimpatikus volt, mai napig is hálás szívvel gondolok rá, hogy ugye, mert azt úgy mi már tudtuk, hogy az ilyen Bura is a rajzolatai, ott fönt is, hogy az azt jelentette, hogy azt mondta, hogy te meg legyen olyan tamusos, hogy azt úgy már látta, hogy nekem milyen az én metódusom, hogy fel lehet ismerni engem esetleg máshol a munkáimon keresztül, hogy az legyen tamusos. És ezt úgy meleg szívvel konstatáltam. Az a folyamat, amit a művészet gyanánt mi csinálunk, az több ezer éves. Annak vannak olyan gyökerei, amelyek maradandók lesznek, mások kevésbé lesznek, ezt mi nem tudjuk eldönteni. Nekünk mindig előttem van Barcsainak az a mondása, hogy, és ez nagyon érdekes, hogy ő ezt konklúzióként a végén mondta, hogy mindig ott derül ki az én munkám a másik mellett.
És az nagyon érdekes, hogy amikor a művésztelepeken, vagy amikor magam dolgaival is foglalkozom, hogy megvan a negatív, készül egy-két nyomat, akkor ezt passzolaturázzuk be, ezt tegyük most magunk elé, most legyen üveg, rajta keret, és nézzük meg a falon. És ott válik igazán fantasztikussá az egész, ott fog beérni. De ezt a beérési folyamatot, ezt vagy kellőképpen tudja az ember kezelni, mozgatni, és nem tér el igazából a koncepciójától. De azt mondom, hogy rám mindig nagyon hatottak, hát most, ha csak hazai művésztelepeket mondom, ott sem kellett senkitől sem félnem, hogy én őt másolom, vagy esetleg ráhasonlítok. De nagyon sok minden megfigyelés nagyon jó volt. Ugye nekem nagyon szimpatikus volt Kutózónak, ennek az olasz művésznek a rajzai, ami nagyon drámaiak. Nem linókat csinált, rajzokat, vagy Hans Grundig, aki a németeknél volt ugye jelentős művész, és amikor Potsdamban volt a művésztelepen, akkor a Wolfgang Still az akkor a Dresdai Anatómiai Intézetben dolgozott, és azt mondta, hogy ha hazamegy, akkor linózni fog. Tehát nem azt mondta, hogy én jól linózok, hanem ő a linót egy kicsit ilyen, mint biztos emlékszünk rá, hogy sokan emlékeznek, hogy Gábor Jáninak a metszetei, a fametszetei, azok ilyen nagyon komolyak, olyan nagyon fekete-fehér, nincs nagyon köztes érték, hanem ahogy a Novecento egy ilyen új klasszicizmusként fogalmazta meg a grafikáit, én ahhoz képest egész más grafikát viseltem, és azt is el tudom mondani, hogy az én körömben, a grafikus művészek Ajtósi Dürer körében sokan linóznak, de senki se linózik úgy, mint én, még én sem linózok úgy, mint mások. Tehát mindenki másfajta linót csinál. Hát most már lassan 30-40 éve művésztelepekre járunk, évente legalább 2-3 alkalommal, most már külföldre is sokkal többet tudunk menni, és jó látni mondjuk Ázsiában, hogy egész más az ő habitusuk, meg van itt a birtokomban Franz Marc metszete, a hagyatékból kaptam Le Kádár feleségétől, 2-3 linó, meg Matisz Tajsnak is van itt egy linó nyomata. Nagyon büszke vagyok rá, hogy ilyen nyomatok vesznek itt körül, és ezek ugye mindig egyfajta ránézés, rátekintés a kompozícióra, lehet a Máté András fotója, vagy a Bura Istvánnak az a színes metszete, vagy sorolhatnék itt sok minden mást, ami inspirál engem folyamatosan. Én nem tudok olyanokat csinálni, hogy én most leülök, és akkor órákig csak egyfajta izérrel itt másolgatok valamit, vagy rajzolok fejből, vagy nem tudom én mit. Tehát nálam érni kell a dolgoknak. Azt emocionálisan, meg nyilván valamennyire intellektuálisan, de alapvetően én emocionális művészként tartom magam számon, vagy hát van-e ilyen, hogy emocionális, tehát az érzelmek dominálnak nálam, meg a környezet, a helyszín, meg az adottság, ami adja azt a milliót. Hát a száraz malom az már vagy 30 éves munka, de azt mondom, hogy ha most beteszem a többiek közé, a utóbbi évek munkái közé, talán ugyanaz a kéznek a mozdulata, csak ezek már egy kicsit másabbak. Most az egész felület gondolkodik. Most például visszatértem arra az állapotra, de már nem tudom ezeket a sorozatokat betenni, hogy este otthon metszek. Nem itt, a konyhasztalon, mint régen, mint az első linóim otthon készültek a konyhasztalon. Most megint örömmel csinálom, meg ha korán fölkelek, akkor kimegyek és egy kicsit a metszéssel foglalkozok, mert a mostani 50x50-es metszeteim, azok nagyon mélyek lesznek. Nagyon sűrű. Egy darabig úgy számoltam, hogy egy kis csomóban hány kimetszett kis valami van, hát az 200-nál álltam meg, hogy az most ott délután 200 ilyen kis kimetszett dolog van, vékonyabb, vastagabb vonal, vagy csak ilyen kis göböcskék. Az, amiben most egy kicsit tovább léptem, hogy nem több dúcot csinálok, hanem egy dúccal foglalkozom, és az egy dúcot változtatom folyamatosan. Tehát ez azt jelenti, hogy nyomok egy színt, és akkor folytatom tovább a metszetet, és utána megint nyomok egy másik szint, és utána megint, és a feketével zárom. Tehát, mint ahogy régen a könyvek készültek, hogy a nyomdai gépsoron először a világos színek, majd a záró szín, a fekete ment föl rá. Találtam egy olyan lapot, ami nyomtatásra várt, de közben az előző lemezről levettem a festéket, de egy papírt is rátettem, amivel levettem a színt. És az nagyon izgalmas felületet produkált, és Ármin csak erre mondta, hogy mondta Ármin, milyen jó ez. És akkor elővettem újra, megnyomtam
feketével, és akkor még rányomtam szürkével, és egy ilyen 3D-s, tehát nem az jött ki, hogy elcsúsztak ugye a gép, bármennyire is akarunk precízen nyomtatni, 1 millimétert el tud csúszni a lemez is. Még akkor is, hogyha kézzel nyomtatunk, még akkor is elmozdul. És akkor ilyen árképes lesz. De ez nagyon szépen sikerült, és ezt a címet például onnan vettem, hogy Benedek István, ugye az író, sokat járt külföldre a feleségével. Na most az öreg föl volt készülve mindig múzeumokból. Hol milyen képeket látott, már korábban mit olvasott róla, ezt mesélte a feleségének. És akkor ugye Krisztina meg mindig más mondott, mint az öreg gondolt. Sok képre mást mondott. És született egy ilyen könyv, hogy mondta Krisztina. Ezt mondta Ármin. Ugye nálam az a legnehezebb, és ugye a készülés folyamatában is az volt a gond, hogy megváltoztattam a címeket. És az üveg alatt volt egy cím, a hátulon meg egy másik cím. Tehát ez egy nagyon szimpatikus vonása most az életemnek, és ma tulajdonképpen nem ilyen kényszerből metszek, hanem örömből. Hogy örülök, hogy fölébredtem 4 órakor, Ármin úgy hagyta a villanyt, lekapcsolom, közben nem tudok elaludni, és akkor egy kicsit előveszem a metszetemet, rávilágítok gyönyörűen, és még nagyító nélkül is, meg szemüveggel nagyon szépen lehet bontani a felületeket. Sok mindent elmondtam metszeteiben. Hát most, hogy visszalapoztunk egészen ugye a alvó emberre, a kisebbik, vagy a középső fiamnak a metszetére, de már ott is ezek a vonalhálók izgattak. Meg volt az arc, de utána már a fekete-fehér, és ezek a köztes dolgok, amik izgattak, a vastag és a vékony vonal. Ez ebben, hogy az a tussal így történt nekem annak idején, ez egy nagy ráérzés volt. Ez valószínű, hogy a kollégák is benne játszottak, hogy láttam Burajtól tussrajzot. Sőt, azt is elmondhatom, hogy abban a műteremben, amit mellettem van, egyel, az Móri Misié volt. És én 10-valány évesen, 18 évesen elhoztam a rajzokat hozzá. És az apropója az volt, hogy a naplóban megjelentek rajzai. Ugye ő sokat rajzolt kint a térbe, meg kocsmai jelenetek, egyszerű kis figurák. Ilyen kis ablak volt az ajtón, a régeken még rajta van, és följöttem hozzá, és kinézett egy ember. Úristen, mondom, a szemöldöke föl volt pödörve, szó szerint. Nagy kerek tekintete. Úristen, mondom, ezzel mi lesz itt, hogyha én most behozom itt a rajzaimat. És én tussrajzokat hoztam be, amit a Böszörményi iskolában a gyerekekről rajzoltam. Ilyen krokik, amit mai napig is szeretek csinálni. És akkor megdicsért, mondta, hogy sok mindent el lehet hagyni, tehát ez az elhagyás művészete, ugye Leonardo azt mondja, hogy a rajz az elhagyás művészete. Látjuk abban a Anchiari csatának a rajzaihoz, hogy mennyire csak a mimika volt fontos számára. Egy körvonal és az arcnak a játéka, ez izgatta őt. És akkor ebben egyeztünk meg, hogy akkor időnként fogok hozni rajzokat. Az jó ómen volt, hogy a rajzait hoztam magammal, újságból vágtam ki. Nem baj az, hogy van tónus a grafikának, nem kell vele foglalkozni, hát a tónus ugyanúgy része, nem csak fekete-fehérről szól, mert kaptam egy olyan jelzést, hogy a grafika az fekete-fehér, mondta az egyik nagy tanárom. És akkor mondtam neki szomorúan, hogy most akkor milyen irányba menjek, és a tanítókéző előtt mentünk, és mondta nekem, Misi, hogy egy kicsit rángatózunk, ez a 20. századnak a problémája, kapkodunk. Nyugodtan csináljunk mindig mindent. És aztán nagyon jó atyai jó barátságba kerültem vele. Ezek is nyilván valószínű, hogy most nem akarok ilyen nagy apám elvesztése után mindig kellettek ilyen férfi ideálok, hogy kitől lehet ellesni, vagy kire lehet odafigyelni. Olyan jó ráérzés, a rácsodálkozás, mint hogyha most meg vissza kéne egy kicsit térni ehhez a bátor fekete-fehér, de már nem figura, csak fekete-fehér köztes értékekre. Na most ez rajzolódik ki most az újabb munkáimban, ezek pedig ilyen párizsi emlékek, mert én nagyon szeretek az utcán nézelődni, bóklászni. Szerencsés helyzetben voltunk, az elmúlt egy évben, úgy összességében Párizsba, Tokióba, Toyamába, Londonba, most néhány héttel ezelőtt elvitt a 2 fiam Bécsbe, az Albertinában voltunk,
és nagyon nagy nyomokat hagytak bennem, vagy Cambridge-be a lányunkat meglátogattuk, ott megint meglátogattuk, Belgiumban meglátogattuk, mert ott kutatott, és ott végignéztük, a Genti oltárig elmentünk ott a Bruges, Leuven, a Viki miatt az egyetemet néztük meg. Szóval jó volt ezeket úgy látni, meg látni nagyon sok szép grafikát, meg festményt, amit úgy érezte az ember, hogy nincs rossz nyomon, a jó nyomon jár. Ha nem is leszünk Leonardók, ezt nem is Tarzoli bácsi volt nekem ilyen atyai tanárom a főiskolára, jártam hozzá rajzolni ide a Blahánéra, a másik sarokra. Ilyen érdekes, hogy ott tanultam rajzolni, meg itt lettem művész, mondjuk a másik oldalon, másik sarkon, és arra gondolni, hogy jó úton indultam el, és az volt számomra is a legnagyobb érték, és ezt is szoktam mondani a gyerekeknek, hogy hallgatóknak, tanítványoknak, hogy az a jó ebben a tanításban, hogy nem is magunkat idézzük sokszor, hanem az elődeiket. Néhány dolgot mondok, akkor mindig bírólösnek hogy hogyan húzod fel a szenet, vagy hogyan viszed fel a rajzot egy vonallal például. Ezek mindig olyan jó érzés rá visszagondolni, hogy ezt Tarzoli bácsi is úgy dolgozott már mellettem, beültem rajzolni csendületet, akvarelezni, meg is van az első akvarelek 73-ból. És akkor azt mondta, hogy olyan jó, hogy itt vagy, azt mondja, én is tudok dolgozni. Hát tudok nézni, és én is így vagyok sokszor, mostanában, hogy elég egy kis indítatás, aztán, hogy szépen termelik a gyerekek a dolgokat, egyéni ízek jönnek elő, mert az a legjobb a tanításban mindig az, hogy több gyereket egyszerre tanítunk, nem mondja a szülő, hogy egyedül kell foglalkozni a gyerekkel. Akkor én is halálolom magam, meg ő is. Ha vagyunk 4-5, akkor egymást is nézik, meg ugye én is tanulok tőlük. Ugyanúgy, mint hogy nincs két egyforma linó, és nincs két egyforma rajz sem. Mert ott is szépen szóródnak a dolgok, rajta van az ő egyénisége, hangulata, viselkedése, mentalitása, intelligenciája, stb. Minden jelen van. És ettől lesz színes a világ. Aztán, hogy végül is ki milyen szinten fog eljutni, hova és merre, meg mi lesz belőle, az már az elhivatottság kérdése. És azt hiszem, hogy mi talán az a generáció, amely mondjuk Zoli, Burai, Lukács Gábor, meg talán az idősebbek között említettem László Ákost, Veli Rudolfot, meg a teljesség igénye nélkül, hogy mi úgy utalunk egymásra. Ezért jó a mi kapcsolatunk, mert nem irigykedünk egymásra, hanem mi egymást figyeljük, tanulunk egymástól, vagy éppen még talán neveljük is egymást adott esetben.